Én a mai napra egy barackos, fekete cseresznyés, mert hogy annak már most még egy kicsit itt az utolsó lábúja még benn van a szezonból, de a barack már jön, viszont a barack drágább, úgyhogy aki tud, még a kifutó gyümölcsökből szuper jó, nagyon szuper jó fagyit tud csinálni. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Mint láttátok, ő itt a bio barack. A citrom nem csak díszítés. Ha szereted egy kicsit a pikáns, üdítő irányt, akkor tedd bele, ha nem, akkor meg ne tedd bele. Megmutatom a fekete cseresznyét, fagyasztott fekete cseresznye, itt egy kis lime, egy kis narancs, opcionális, lehet próbálkozni, szereted vele, nem szereted vele, belerakod. És a barba trükk. Vagy fagyasztott banánt használsz, hogy krémes legyen, vagy pedig, ugye amióta én ezt az életmódot követem, amiben mi gyógyulunk, és sok világsztár is gyógyul, de ezt csak ugye akkor lehet kijelenteni, hogyha te magad is tapasztalod, hogy ez rád milyen hatással van. Úgyhogy én csak azt tudom elmondani, hogy mi ketten a férjemmel gyógyulunk, jobban vagyunk. Hát ő most már 15 kilót fogyott, én olyan 9 körül járok. 9-10, nem tudom már pontosan, de lényeg az, hogy sokat fogytunk mindketten, és a fogyás csak egy pozitív mellék eredmény, mert például, ami egészen döbbenetes, hogy 2 évvel ezelőtt a férjem beverte a fejét, és ott maradt utána egy púp, és megakasztott az ember szemét, hogy ott van egy púp. Én 6 éves koromban ráültem egy ilyen kis fémkapura, amit a focizáshoz használtak, ilyen kisebb kapu, 6 évesen ráültem, nem gondoltam, hogy ez majd nem fog engem elbírni, úgyhogy így szépen fogta a kapu, és én belefejeltem a földbe, úgyhogy itt lett középen egy kis pupom, ami azóta is megvolt, és ez az életmód, soha nem gondoltam volna, egyszerűen elmulasztotta mindkettőnknek 85-90%-ba ezt a púpot. Az ő fején most már alig észrevehető, nekem amúgy sem látszódott, mert pont úgy van a homlokom, hogy nem volt annyira feltűnő, de nincs. Alig lehet látni és érezni, úgyhogy elképesztő. És ez csak egy szépség dolog, de hogy a hormonrendszertől kezdve csomó mindent tudok mondani, de most a fagyié a szó. Ez mi? Ez párolt, gőzölt krumpli. Ettől lesz ez most krémes. Ha nem tudjátok, hogy hányféleképpen lehet a krumplit édesen vagy sósan megcsinálni, hát akkor forduljatok hozzám bizalommal. Egyébként link a leírásban, ilyen kattintható történet, amiben ajándékibuk vagy konzultációs várószoba, amivel hozzám lehet jelentkezni, és segítek ebbe az útnak a kísérésébe, hogyha érdekes ez számodra, és ez egy nagyon-nagyon izgalmas történet, mert imádom látni, érezni, tapasztalni magamon is, meg akik hozzám fordulnak most már egyre többen, azokon is, úgyhogy izgi utazás. Igazából én egy alapot fogok mutatni, és most nyilván megmutatom a konkrét összetevőket, de ha neked nem áfonyád, vagy meggyed, vagy bármid van, vagy van otthon gyümölcsöd, amit le tudsz fogyasztani, mindenre jó kombináció, majd mindjárt elmondom, hogy mitől lesz krémes a fagyi. Nyilván ez nem feltétlenül ez a gombócolható fagyi, mert most azt mutatom meg, egyébként tudok olyat is, ami ilyen gombócolható. Ezt mindenki meg tudja csinálni, akinek van otthon vagy turmix gépe, vagy egy erősebb botmixere. Tidi! Na, miután kibohóckodtam magam, eme itt lenni a turmix kehely, és akkor bele zúttyantom szépen a krumplit. Tényleg krumpli. Megmutatom ám. Nem kamu, tényleg krumpli. Finom krumpli indulata van. Én teljesen meg vagyok vadulva. Eddig is szerettem a krumplit, de nem tudjuk megunni. Szóval próbálom jól fogni a mikrofont. Én fogok beletenni egy kis citromot, meg ugye ő biocitrom, és le is héjaztam, ő pedig nem volt bionarancs, és leszettem a héját. Megy bele a barack, és bele fog menni a fekete cseresznye. És mindenki el tudja képzelni, hogy meg fogom turmixolni, és meg fogom turmixolni, tényleg, Isten bizony, és hozom az eredményt. Hoztam is a fagyikát,
Hogyha túl lágy, akkor berakhatod a mélyhűtőbe, és akkor megfagy, és rakhatsz hozzá egy pici krumplit még, krumplit, hangsúlyozom, párolt krumplit, nem megfőtt, nem sok vízbe, hanem gőzölt, visszarakod a turmix gépbe, és akkor tudsz vele játszani, hogy te milyen konzisztenciát szeretnél. Nekem ez így tökéletes, én amúgy sem szeretem azt a nagyon hideg, kifagyott fagyit, és mindig arra vártam, hogy megolvadjon. Ilyen gyönyörű lett. Úgyhogy hangsúlyozom, hogy bármiből tudod csinálni, tehát a banán almával, ez most nyilván az éppen a szezonális gyümölcsből tudod csinálni. Isteni, finom, hűsítő, és ha megcsinálom a videót, ezt úgy eszem meg, mintha nem is lett volna. Amennyiben új vagy az oldalon, akkor lehet, hogy még nem tudod, hogy mi egy élő kísérletezésbe kezdtünk. A médiumi gyógyító Anthony William életmódja szerint kezdtünk január óta élni. Idén januártól, ez ugye 2026, bármikor is találjon rád ez a videó, és azóta mi rengeteget tapasztaltunk pozitív értelemben, illetve hát a folyamat közben egy csomó mindent átéltünk, és ezeket adom át információban, receptekbe és mindenféle tanácsba. Én nem vagyok sem orvos, sem semmilyen szakember, én egy útkereső vagyok, kísérletező vagyok, és ha van kedved, akkor utánam, illetve velem tudod csinálni. Úgyhogy ne felejtsétek el, hogy minden nap legyen több pici kicsi pont, vagy akár nagyobb is, ha kívánhatom, hogy élvezzétek az életet, legyen minőségi énidő, ez lehet a teraszon egy kis fagyi, vagy csak egy kis séta természetbe, parkba, bárhol, beszélgetés, egy jó beszélgetés egy baráttal, vagy egy idegennel. Szóval örömre fel. Úgyhogy csináljatok finom, hűsítő dolgokat, hűtsétek magatokat. Én mostanában miközben dolgozom, és nem győzöm magamat oda fókuszálni a munkára. Csináltam egy tök jó kis szódabikarbónás hideg lábfürdőt, és amikor már felforr mindenem, akkor belerakom a lábamat egy olyan 5-10 percre, és lemegy az agyamból is a meleg, meg a gőz. Úgyhogy fagyira fel, csodákra fel, és kitartás a nagy meleghez. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm! Ne felejtsétek el, lent a leírásban mindenféle recept, meg egyétek, vigyétek, tiétek, majd lesz e-book, vagy már van, meg ez a konzultációs várólista, úgyhogy amihez ajándék is jár, ne felejtsd el, ahogy, ha érdekel, akkor feliratkozol, vagy beiratkozol ebbe a kis várószobába, és már is kapod az ajándékomat. Puszi!